A tanévnyitó alkalmából hadd mondjam el, hogy ebben a tanévben a Mátei Szalkai Tankerület igazgatója erre a tanévre Balka Józsefné Ági tanárnéni bízta meg az intézmény vezetésével, helyettesként pedig Szilágyiné Nagy Enikő tanárnéni végzi ezt a munkát. Sok sikert kívánunk nekik mindannyian, eredményes évet és jó zárszámadást. Kérem, hogy ünnepségünk elején hallgassuk és énekeljük a himnuszt. És szeretettel köszöntöm tanítónkon megjelent kedves vendégeinket, szülőket, tanítványainkat és a kollégákat. Ismét megszólalt kedvenc zenénk az iskola csengő. Hangjára országszerte diákok sokasága indul a jól ismert, vagy éppen ismeretlen intézmény felé. De mindenkiben kérdések sokasága kavarok. Valamennyire nem válaszolhatok, de néhány közvetlenül ránk vonatkozó információt összegyűjtöttem. A megyei tanévnyitóról Maruzsa Zoltán köznevelésért felelős helyettes államtitkár szavait idézem. A változás és állandóság jellemzi egyszerre szakterületünket. Kevés a jogszabályi változás, nincs változás tanévrendjébe, szigorodnak a magántanulóvá válás feltételei. Igazgató úr bevezető szavaiban már említett személyi változásokat. Új munkahelyre távozik Kovács Andrea, lakóhelyéhez közeli hívásra mondott igen. Sikeres kezdést kívánunk, és gyors beilleszkedés számára. A megüresedett munkakörbe tér vissza Nyisztorné Jakab Krisztina, megszakítva gyermekgondozási szabadságát. Folytatódik a szomszédiskolák közötti együttműködés, az áttanítás. Tőlünk Ceglédi Istvánné Jánkmajtison, Molnár Attiláné Mételeken tart órákat. Ezektől az intézményektől kapunk mi is segítséget rajz, testnevelés és földrajz tanításában. Néhány adatot említenék, amely ebben a tanévben jellemzi intézményünket. Tanulói összlétszámunk 204. Rozsályból 86, Tisztaberekről 55, Zajtából 45, más szomszédos településektől 18 tanuló jön hozzánk. 12 osztályban folytatódik az oktató-nevelő munka. És 22 fővel egy első osztályunk indul.
A német nyelv tanításában két csoportba szervezzük az óráikat, a lassabban haladók heti egy német órán vesznek részt, két-két órában pedig plusz segítséget kapnak majd az alapkészség fejlesztéséből. A többi osztályban a már kialakult órarendszerén folytatódik az oktatás. A 180 tanítási és 6 tanítás nélküli munkanapot, 3 szünet és több hosszú hétvéget tagolja. Ez azt jelenti, hogy lesz szombati tanítás, amely egyenrangú minden szempontból a többi nappal. Napi munkarendünkben döntöttünk a 8 órai kezdésről. Ez 15 perccel módosítja a csengetési rendet és a busz indulását. A tantermek beosztása mellett ezt az információt is kifüggesztettük. Itt lenne egy tiszteletteljes kérésem a szülők felé, akik gyermekükért ide szoktak jönni. A tavaly előtti években tapasztaltuk, hogy elég korán érkeznek meg, gyakran a folyosón egymás közötti beszélgetésük egy kicsit hangosabb volt, a bennfolyó munkát kevésbé segítette ez a kinti kis cseve, és most azt kérjük, hogy 3/4-4-nél előbb, ha lehet, ne gyülekezzenek a szülők, és ha mégis az időjárás arra kényszerít őket, hogy belépjenek, akkor ugyan én nem mondhatom, hogy nekünk hatalmas aulánk van, de mégis itt az előtérnek ebbe a lentebbi részébe próbálják meg megvárni, ameddig a kollégák a gyerekeket elindítják a buszhoz, és akkor lehet vinni az egyéni hazautazókat is. A közlekedés rendjében pedig továbbra is azt kérném, hogy ha egy mód van rá, akkor a teljesen külső, együtt ezt az első parkolót használják. Mint látható, sajnos a hátsó parkolónkból még a szemetet nem vitte el az építkezést végző cég, és még az is csökkenti az ilyen felületünket. Éves munkatervünk hónapokra lebontva a tanulás mellett számos kulturális, sport és környezetvédelmi programot is tartalmaz. Az első szülőértekezleten szeptember végén a részleteket is bemutatjuk. Töretlenül folytatódik a művészeti oktatás, néptánc, társastánc és zongora tanszakon. Itt mondanám el, hogy a 2H-s és 3H-s tanulóknak ez az oktatási forma ingyenes. Jelentkezést már el lehet a mai napon kezdeni, hisz itt vannak a jelentkezési lapok, és várnánk minden érdeklődő tanulót. Három csoportban tudásszintjüknek megfelelően haladnak majd tovább az angol nyelvet tanulók. Bodnárné úr Angéla veszi át azokat a csoportokat, amit eddig Annika vitt. Ebben a tanévben is lesz a 7.-8. osztályos tanulók számára útra való pályázat. A részletesebb információkat és határidőket, amelyek elég szorosak, az érintett osztályfőnökök adják majd tovább. A 6. osztályosoknak úszó tanfolyam indul már most, szeptember 13-án, tehát jövő hét csütörtökön már Fürdő Lucival tetszenek megjelenni az iskolába, és itt is kérném a szülők segítségét, hogy bátorítsák a gyerekeket, szerezzék be a szükséges felszereléseket, hogy a vízbiztonságot minden gyerek ezzel a 9 alkalommal meg tudja szerezni. A hitoktatást is érinti személyi változás. Gondolító hiteletes úr összevonva tartja majd a református felekezet foglalkozásait. Izgalmas könyvtári programok színezték végig a tanévünket. A könyvtár látogatása nem haszontalan időtöltés. Néhány szorgalmas tanulónak a nyáron érkezett meg a jutalom, a jól végzett munkáért, amelyet Lengyel Anikó tanárnő ad át. Jutalmazással kezdem, az elmúlt évben a Nyíregyházi és a Kecskeméti megyei könyvtár egy pályázatot hirdetett, melyre két csoport jelentkezett. Egy feljövő harmadikos és egy feljövő 7. B osztályból lévő csoport. Lévén, hogy a jutalmak és az oklevelek júliusban érkeztek, ezért én most jutalmazással szeretném kezdeni, úgyhogy a feljövő 3. osztályból kérem szépen a Legyél te is kölyökolvasó pályázat résztvevőit. Név szerint Apjok Nancyt, gyere légy szíves, Bak Rolandot, Francia Zalán és Karasi Lillát. Az egész csoport dicséretben részesül, és kérnék szépen még egy tapsot nekik, mert
visszaértünk, hogy igenis olvasunk, és megoldjuk a feladatokat, és jelentkezünk ilyen országos rendezvényeken is. És a feljövő 7. B osztályból szólítanám a vikimolyokat, név szerint Juhos Viktóriát, Szarka Viktóriát és Szarka Rózsát. További sok sikert kívánok mindenkinek! Tankönyvekkel folytatom a mondandómat, már augusztus elején megérkeztek, és a tantermekbe várják gondos kisgazdáikat, hogy belelapozzanak, befedjék, gondozzák, és majd tanuljanak is belőle időnként. A családok terheit csökkenti az önkormányzatok füzetcsomagja, az elinduláshoz ez elég, a hét közepén vélhetően ki is fogjuk tudni osztani. Köszönet érte a Hálon település képviselőtestületének és polgármestereinek. Nagy reményekkel tekintettünk a közel 90 milliós iskola rekonstrukciós beruházás megvalósulására. Még teljes lezárulásáról nem adhatunk számot. Elkészült a tetőszigetelés, a tantermek és folyosók festése, a lámpatestek cseréje, néhány tanterem új radiátort kapott, a kazánokat is korszerűsítik, látványosan megújult viszont az alsós termek szekrény sora. Várjuk a folytatást. Itt köszönném meg technikai személyzetünknek azt a gigászi munkát, amit végeztek az utolsó hetekben, hisz ahhoz, hogy ma mi ilyen tantermekbe bemehessünk, és ilyen viszonylag tiszta folyosón és udvaron lehessünk, ahhoz nekik pénteken késő délutánig kellett dolgozniuk, és minden nap keményen. Köszönöm még egyszer. És hát várjuk a folytatását ennek a rekonstrukciónak és a befejezését. Most pedig a legkisebbekhez fordulok. Nagy szeretettel köszöntelek benneteket, aggódó szíveitekkel együtt. Két verssel idézzük fel a régi és a mai diákok életét és érzéseit. Először Kányádi Sándor Kicsi legény Nagy Tarisznya című versét két derék, most már másodikás fiatalember fogja elmondani, Kovács Dávid és Tóth Milán. Kányádi Sándor, kicsi legény, nagy tarisznya. Horgasinamat verdese, tarisznyámban palavessző. Palavessző és palatábla, így indultam valamikor, legelőször iskolába. Le az utcán büszkén bátran lépdeltem a tarisznyámmal. Hova viszed ugyan biza azt a legényt, a tarisznya? Tréfálkoztak a felnőttek, akik velem szemben jöttek, máskor pedig ilyen formán mosolyogták a tarisznyám. Éhes lett a tudásra az, akinek ilyen hosszú, ilyen nagy a tarisznyája. De csak mentem még büszkében, míg az iskoláig értem. Az iskola kapujában gyökeret vert a két lábam, s álltam, mit csak bátorító szóval nem jött a tanító, rám mosolygott. Egy kis legény, gyere fiam, bátran ne fékjél, ízen fogod, bevezetett, emlékszem, bemelegem lett. Évek teltek, múltak, de még most is érzem, olykor-olykor jó tanító meleg kezét. Reménykedjünk, hogy ilyen bátorításban mostani elsőseinknek is lesz része tanítónéni és tanítóbácsi részéről, és majd sok év múltán nekik is csak kedves szép emlék lesz ez a mai nap. A mai első osztályosok mostani életérzéseit Matos Maja Elsős leszek című versét Farkas Vanda mostani első osztályos fogja elmondani. Matos Maja elsős leszek, elsős leszek. Akár hiszed, akár nem, nagyon jó az én kedvem. Tudod, minek örülök? Iskolába kerülök. Szép volt a nyelv, szép, nagyon, sütke éreztem a napon. Játszottam és ugráltam, szaladgáltam, bringáztam. Halacskákkal versenyve, buskáltam a tengerbe. Homokváram összedőlt, sárkányom elrepült.
az nincs már minek maradnom, van helyettem más dolgom. Nagy vagyok már, iskolás, kell tudjon a tanítás. Nem is lesz ebben hiba, hisz a mai napon még egy kicsikét lazában, de holnaptól már óra rendszerint órák lesznek. Köszönöm szépen a versmondó gyerekeknek, foglaljátok el a sorba, illetve a padon a helyeteket, hogy kényelmesebb legyen a további néhány perc még. A német iskolák kedves szokását átvéve, apró ajándékkal enyhítenénk az új kezdet okozta szorongást. Németföldön Schulgyűjtének nevezik azt a papírtölcsért, amiben ott a tanulók apró meglepetéseket kapnak. Mi itt textil zsákocskába tettünk egy kis meglepetést, és kérném a 7.-8. osztályos tanulókat, hogy ezeket a csomagocskákat adják át. Arra kérnélek benneteket, hogy majd csak a tanteremben nézzetek bele ebbe a kis tasiba, ahol majd tanítónéni, tanítóbácsi névre szólóan is megpróbálja ezeket a zsákocskákat megkülönböztetni, ugyanis ezek alkalmasak lesznek tornazsáknak, rajzfelszerelésnek, tehát valami praktikus dolognak. Valamikor az önkormányzattól kaptuk mi őket, és most leltünk ilyen értelmes célt ennek a kis tatyónak. Kérném akkor a nagyokat. Ezzel a gesztussal is azt szeretnénk kifejezni, hogy a nagyobbak figyelnek rátok, segítik beilleszkedéseteket a közösségbe. Most ti kaptátok a kis tarisznyát, a nyolcadikosok majd évvégén kapnak tarisznyát másféle tartalommal, ez köti össze a két generációt ilyen módon. Ezekkel a gondolatokkal én a 2018-19-es tanévet megnyitom. Egy-két technikai információt mondanék még el. Az ünnepélyes rész után az osztályok elvonulnak termeikbe, majd 10 óra izunk. Sok-sok éves hagyományunkat folytatjuk utána azzal, hogy a tanulóink a felekezetüknek megfelelő misén, illetve isten tiszteleten vesznek részt 9 órától tanáraik kíséretében. A nap további részében a tankönyveteket veszitek birtokba és a tantermeteket, illetve megbeszélitek a technikai dolgokat. Ebéd 12:30 és 12:30 között, és 12:30-re fog az első busz érkezni, tehát azok a szülők, akik ide jönnek a gyermekükért, vagy itt töltik velük az elsősökkel az egész napot, azok ehhez igazodhatnak. Köszönöm szépen a figyelmet, és boldog új esztendőt mindnyájunknak, erőt hozzá! Thank you.
Köszönöm!